Úton Podcast. Emberek, autók, történetek. A házigazda Fekete László. Ebben az epizódban egy olyan ember kerül a fókuszba, aki képes megtalálni a kényes egyensúlyt vállalkozásainak vezetése, a rohanó hétköznapok, valamint a család összetartás olykor viharos Bermuda háromszögében. A konyhájából kirepülő falatok ütnek, mint egy bowlinggolyó, míg mások nagy napja nála átlagos munkanapnak számít. Probléma megoldó, feleségével együtt lelkes kalandor, élhal a gyors motorokért és autókért, jelmondata Hakuna Matata, és nem mellesleg Porsche tulajdonos. Ő Kuruc Ferenc. Először is nagyon köszönöm, hogy itt állunk a te szentélyedben. Akik ezt most nem látják, azoknak mondjuk el, hogy a másik garázsban egy 911-es Porsche áll, itt előttünk pedig, hát ki ő, mi ő? Én köszönöm, hogy itt vagy, Laci. Ez egy 2022-es évjáratú. Ha valaki ismeri a motorsportot, akkor a BMW gyári tuning cégének, az Alfa Racingnek egy épített motorja, azon belül egy stock, egy alapkategóriás motor, néhány apró kiegészítővel. Ugye már most ez nem versenyzésre készül nekem, hanem csak hobbira, de azért szeretjük a jót. Hát meg azért te is jársz pályanapokra, külföldre. Kicsit menjünk vissza, Feri. Mi volt a legelső olyan meghatározó élményed, ami már afelé terelt, hogy te autóz, motoroz, sebesség, van valami ilyen ősélményed? Gyakorlatilag szerintem általánosnak mondható talán a gyerekkorunkban. A faterifáját vezettük az utcába, akkor a édesanyám rometjeit elkértük, még az váltós, és akkor 13 évesen bátyámmal ott szórakoztunk vele, ugye én derecskei származású vagyok, ez egy pici falu Debrecentől 20 kilométerre, de ezeken kívül ugye a klasszikus motorosnak mondható Simpsonos alapokat, mikor túléltük, mert azt túl kellett azért élni, utána pont amikor mi abból kikerültünk, akkor kezdett el nyugatiasodni a világ, meg ezzel a járműpark is, és akkor én a 125-öt már nem MZ-n, hanem egy olasz motoron csináltam, de abszolút utcán. A motor gyakorlatilag nekem 14-5 éves korom óta, ugye egészen mostanáig fix és állandó. A pályamotorozás az viszont az utcai motorozás után, nem tudom, egy ilyen 15 éve kezdtem el, tehát viszonylag későn, egy ilyen ismerős mondta, hogy gyere már fel a Hungaroringre, én sose voltam pályán előtte, sőt szerintem utcán sem motoroztam jól, és akkor amikor kipróbáltam pályán az akkori motoromat, akkor aznap meghirdettem, és akkor én azóta majdnem csak és kizárólag pályán motorozok, most kezdek visszatérni, de már most ugye más stílusban az utcai motorozáshoz is. Viszont hogyan lesz valakiből pályamotoros? Te amikor eldöntötted, hogy én szeretnék pályán menni, mik voltak az alapok? Hogyan épült ki ez a műhely? Azért mondjuk el, hogy itt csodálatos rend van, tisztaság, mindennek megvan a helye. Hogyan kezdted el? Annak idején nem nagyon a csavarhúzó nekem is kiesett a kezemből, azon kívül, hogy itthon felfúrtam egy képet vagy ilyesmit, megcsinálgattam dolgokat, de nem voltam szerelő, most se vagyok az. De az első motor, amit annak idején megvettem pályára, ugye ott az olcsóság volt a lényeg, még akkor a technikai paraméterek nem nagyon számítottak, gumit se vettem rá, egy évig ugyanazzal a gumival mentem, és a többi. Tehát ez így jött magától, és szerelőhöz vittem mindig, hogy az ilyen apróságokat megcsinálja. És az egyik ilyen fék betét csere után majdnem leesett a két fék nyergem, mert ugye nem lett rendesen felrakva a helyére, csavar el lett felejtve meghúzva, és akkor döntöttem el, szerencsém volt, nem volt baleset, nem estem el, hogy na, akkor megtanulom az alapokat. Ez tényleg egy ilyen fordulópont volt, és akkor elkezdtem utána nézni, hogy kell, mivel kell, nyomatékul, sorrendek, és akkor így jött, nekem most is így a napi melóból ilyen megnyugást jelent, az, hogy kikapcsolódjak, és akkor lejövök ide a kis műhelybe, amit azóta már mint a harmadik, negyedik átalakításon esett át, és akkor most így megvan mindennek az én számomra fontos kis helye, tudom, hogy mit tudok vele csinálni, gyakorlatilag nullából versenymotort is lehet itt építeni, én azt gondolom bármelyik ebből élő szerelő örülne, hogyha hasonló műhelye lehetne, de én ezt saját magamnak raktam össze, és akkor itt tényleg autodidakta módon
ment az egész, ez a szerelgetés. Nem tartom magam tényleg szerelőnek, ezt kihangsúlyozom, de nagyon sok szerelő barátom van, akivel tényleg jobban vagyunk, és meg tudjuk beszélni, meg tudnak segíteni. Ami jó, hogy hívott már fel szerelő, ha valamit nem tudott egy adott típusról, hogy segítsek már neki. Mert amivel megyek, azt szeretem ismerni. Elképesztő. Honnan jött az autók iránti szeretet? Mert ugye azért ez pont olyan, mint hogy kutya vagy macska. Kevés ember az, aki mindkettőt szereti. Ugye itt is én csak motorozom, én csak autózok, soha nem ülnék motorra. Neked hogy jött mindkettő? És mi az, ami oda átparkol? Nekem soha nem volt az, hogy kizárja egyik a másikat. Ami fontos, hogy benzin. Igen, tehát például a fociban nincs benzin, és ezért nem is járok focimeccsre, meg nem nagyon szoktam nézni, de nekem nem zárta ki autóm. Régen nem voltak olyan különlegesen jó autóim, praktikussági okokból, családi kombi és a többi, de például volt Subaru családi kombinak, és akkor mikor már ugye az ember, tehát mikor én is elértem azt, hála Istennek, hogy lehetett jó autót venni, az első V8-as, ami volt, ez egy amerikai autó volt, az félig mendig ilyen észszerűségi dolog volt, mert pick-up, és akkor céges, meg teherautó, ugye ennek minden előnyével, ugye fele-felébe használtam munkára, illetve családi dologra. Én nagyon szerettem azt is, igazából is, utána ilyen furcsa módon lett egy japán V8-am, egy Lexus. Talán azt sajnálom legjobban az összes autóm közül, hogy eladtam. Ugye akkor jött a Covid, és akkor abban éreztünk, hogy mi lesz velünk, meg mit tudom én, és akkor így került eladásra, és ami most van, ugye most az én általam Bece neven szólított lapos áll a másik garázsban, ugye ez a 911-es, szintén 2020-as a mostani széria. Szerintem talán nincs is olyan ember, aki valamilyen szinten szereti az autókat, nem játszik el a gondolattal, hogy egyszer legyen egy 911-ese, ha más nem gondolati szinten. Én sose hittem, hogy lesz nekem. Aztán ugye múltak az idők, és édesapámnak a temetésén 3 éve, akkor vannak élmények, egy csomó, amit megszerez az ember, de akkor úgy ott álltunk, és akkor gondolkoztam rajta, hogyha egyszer jönnek szembe a lehetőségek, akkor megpróbálok. Nem az autó jutott eszembe temetésen, de akkor úgy az ember átgondolja, hogy ahogy telik az idő, és ha van lehetőségünk megélni azokat az élményeket, és esetleg a Jóisten úgy segített bennünket, hogy van hozzá anyagi fedezet, azzal, hogyha nem veszük el a család elől a kenyeret, akkor miért ne? És ebből lett a 911. Úton Podcast. Emberek, autók, történetek. Egyből a 911 felé tendáltál? Mert azért vannak itt középmotoros, orrmotoros, az orrmotorosok most már inkább a családi autók, régen volt ugye 924, 944, a bukólámpások, viszont középmotor például nem foglalkoztatott, csak az ikonikus 911? Na most úgy indult ez az egész, hogy ugye családi autót nem akartam. Családi autónk klasszikus nincs, ugye a feleségemnek van egy elektromos autója, azt ő napira használja, nekem van egy tranzitom, amit napi, de éppen családinak is lehet használni, mert személyautó. És én nem akartam, tehát szó szerint ez egy olyan autó kellett, hogy legyen, az én olvashatómban nem kellett a 2 ajtónál több, tehát nekem Panamére is társai kizárva, mert nekem az túl nagy. A régieken gondolkoztam, de megmondom őszintén csak a 964-es klasszik szérián, semmi máson. 1-2 kipróbáltam, megnéztem. Van E30-as BMW-m ugye restaurálva, és tudom, hogy pedig utolsó csavarig megcsináltam mindenét. 2 évig kínlódtunk vele. Most is nagyon szép, meg nagyon jó, de hogyha nem használjuk napi szinten, akkor ezek a 30 pár éves autók állásba is öregszenek. Egy cimering megöregszik, egy bigyó, egy elektronika, tehát nem, ilyet már még egyet nem akartam. Tehát E30 van, azt egy évben most már 3-4-szer veszem elő, és mindig kijön rajta valami, amit utána meg kell csinálni. Ha most ezt egy Porsche-val, vagy egy 964-es szériával nem akartam elkezdeni, mert még nehezebb alkatrészt szerezni hozzá, szerintem még igényesebb. Napi szinten úgyse használnám, mert ahhoz meg már luxus, vagy drága, vagy meg nem merném. És akkor a boxereket nézegettem, nem tetszett. A 11-esbe, mert ugye meghatároztunk egy költségkeretet, vagy meghatároztam én a fejembe, ami ugye az utolsó elszámolásnál, a fizetésnél az eredeti költségvetés szerintem, hogy 3-szorosa lett.
Mert ugye mindig az volt, hogy beleültem, csak a használtak, ennek ez a baja, ennek a színe nem tetszett, a Porsche-nak azért elég egyedi színeket tudnak belsőbe is itt-ott el. Ami volt már olyan a 90-es évek végén, ez a nagyon műanyag, az nekem már ilyen nagyon nem tetszett. Volt amelyiknek ugye mindegy, tehát valami mindig biblis volt, és akkor a végén meg azt mondtam, hogy jó, oké, ha veszek egyszer egy ilyet, akkor olyan legyen, amiben tényleg kompromisszum nélkül, tehát itt is mondjuk azért voltak, de kompromisszumok nélkül bele tudjak ülni, hogy ne az legyen, amikor beleülök, hogy az egyel újabbat kellett volna, az egyel valamit kellett volna. Na, ebben nem éreztem még soha, pedig már itt van már lassan 3 éve. Azt elfelejtettük mondani, hogy ez 911 Carrera micsoda? 2.4 GTS, S. Ez egy sima Carrera S, tehát hátsó kerékhajtás, S, az egyel erősebb motor, tényleg jó felszereltség, ugye mostani extra lista az ilyen nem tudom hány oldalas lehet, de órákig lehet vele mazsolázni. Ugye én ezt használtam, vettem szűk 2 évesen az autót, az előző és első tulajdonos az belemazsolázott sok mindent, és akkor emiatt is, a színe is, meg minden úgy tetszett, de ugye én nem akartam 4-es jelzést, ami ugye az állandó összkerékhajtást jelöli a 911-es szériánál, viszont az alapot sem akartam, nem volt rossz, egyébként csak úgy voltam, hogy legalább egyel legyen már erősebb, többihez meg nem ragaszkodtam. Tehát használjuk az autót, most is kihasználjuk, de szerintem ez bőven elég utcára. Mit szeretsz benne a leginkább? Az enyém az 2 funkciós, azért mi túrázgatni is járunk, ezt az idézőjelbe vett túrát, tehát nem járunk el hetente, de például amikor megvettük a feleségemmel, mi ugye körbejártuk el Európát, az egy 5000 kilométeres túra volt. Nekem az is tetszik, hogy ezzel az autóval, mivel ebben nagyon jó ülés van, meg olyan, el lehet menni úgy, mintha egy sima utazó limuzin lenne, és észre se veszed, hogy a 911-esbe ülsz, meg kényelmes az ülés, csendes, jó a zene, és a többi, és a többi. De hogyha átkapcsolgatom rajta a kis gombocskákat, akkor meg a kis ördög előbújik, igen, és akkor természetesen ugye utcán nem, de azért meg lehet vele egy kicsit bolondulni. Egy kérdésre visszatérve a motorokra, Feri. Említetted a kis buszt, aminek van az oldalán egy jelmondat. Hakuna Matata. Na most honnan jött ez a egyrészt motto, másrészt talán életfelfogás, ez honnan jött? Ugye szintén egy pár éve alakult, nem tudom pontosan, de így megragadt rajtam ez, hogy beszélgettünk sok mindent, talán ilyen ismerősökkel, és akkor tényleg az ember így belekezd olyan beszélgetésekbe, hogy mit szabad, mit érdemes megcsinálni, akár most, amit most is csinálunk, hogy elköltünk ilyen tárgyakra pénzt, és akkor, hogy érdemes-e, nem érdemes, jó lenne, ha a bankszámlán lenne, vagy itthon a párnacihajba, vagy ilyesmi, és akkor én azt gondoltam, meg ez a Hakuna Matata nekem egy kicsit olyan, hogy az életet lehet nézni azt, amit nekünk adott, hogy szép, meg lehet úgy is nézni, hogy még mindig kevés minden, mert a motoromnál is van 1000-szer jobb, az autómnál is van 10 000-szer jobb, a háznál is lehet újabbat építeni, mindig lehet újabb cipőbe, újabb ruhába, fancy dolgokba járni. Engem most a körülvevő dolgaim nem, hogy tökéletesen kielégítenek, még sok is, az időből van kevés, hogy rendesen megcsináljuk, hogy ezeket néha az ember élvezze rendesen, de ugye azon melózok, hogy egyre több idő legyen rá, és akkor fent tudjam ezeket tartani. Tehát nekem a Hakuna Matata egy kicsit olyan elmondat, hogy örüljünk annak, amit kaptunk az élettől. Te is mondtad, és hát én is jól ismerlek, nagyon-nagyon sokat utazol, utaztok családdal, feleséggel. Mi lehet az álomdesztináció, akár autóval például? Hol nem voltál még Európában, vagy még messzebb, ahova nagyon szívesen elmennél? Hogyha Európán belül nézzük autóval, akkor az északi rész az még sötét Európába. A feleségem inkább a meleget szereti. Még nem tudtam rákényszeríteni, de már most szerintem érik az, hogy egy ilyen svéd, finn, norvég körutat csináljunk, akár mondjuk lakóautóval, vagy normál személyautóval. Ez nekem még ilyen bakancslistás. Nem azt mondom, hogy a többi országban sokat voltunk, de azért ott már vannak ismerős helyek.
de itt is lehetne még sokat tervezni. Ha Európán kívül mondjuk, akkor ott pedig van egy cimborám, akivel megbeszéltük, hogy egy pár év múlva, amikor még lesz erőnkedvünk, akkor egy ilyen 2-3 hónapos észak-amerikai lakóautós túrát fogunk csinálni. Ez egy üveg bor mellett volt, hozzáteszem, amely régen ez a beszélgetés, és akkor azt tervezzük, hogy csinálunk együtt majd egy lakóautós céget odakint, és akkor a bérbádás mellett milyen jó lesz nekünk, hogy majd akkor megyünk vele, amikor akarunk. Aztán, hogy ez megvalósul, vagy nem tudom, de volt már valaki az Egyesült Államokból, akkor tudja, hogy ott a magyar vagy európai méreteket ezt sokkal kell szorozni mindenféle tekintetbe, és a sokszínűsége ennek az országnak, főleg a természeti részét, az valami hihetetlen, és akkor azt mondjuk bejárni normálisan, nem annyira kapkodva, az sok hónap kell. És akkor ez jó lenne, így mit tudom én még ilyen 60 előtt megcsinálni, mármint életkorban. Mondtad te is, hogy elég az, ami van, sőt, még néha sok is, viszont ugye vágyakozni szabad, és az ingyen is van, csak hogyha eljátszunk a gondolattal, akkor még mit fejlesztenél, cserélnél le, van-e álomautód, vagy álomabb autód, mint ami most van, akár motorfronton, miket fejlesztenél még? Motorba, pályamotorba nem kell ennél jobb. Tehát biztos, hogy fognak kiadni 1 év múlva, 2 év múlva, 1 hét múlva, nem tudom mennyi idő múlva jobb tudású, más tudású motorokat. Valószínű, ha még aktívan fogok motorozni, akkor ő se lesz itt, amíg élek. De amúgy meg nem vágyok ennél jobbra. Sőt, volt már olyan időszakon pár éve, amikor visszafele kezdtem fejleszteni, mert rájöttem, hogy nem attól leszünk jobbak, sőt, még féltem is attól, amin van. Túl jó volt, túl új volt, túl titán volt rajta minden, vagy ilyesmi, és akkor féltem, hogy nálunk a kavicságy az előfordul pályamotoron, és akkor, amikor kiszedjük a kavicsból a motort, akkor az ilyen dolgok azért sérülgetnek. Tehát nem, az utcai motoromat is most azt mondom, hogy ugye ez egy 2023-as talán 90 BMW, ugye szétszettem, újraépítettem úgy, ahogy így nekem tetszik. Én nem biztos, hogy akarok ennél. Most azt mondom, hogy ezt szerintem még 10 év múlva is szívesen fogom használni. A 911-et meg azon dolgozok, hogy megmaradjon, mert ugye azt azért fenntartogatni, meg ilyesmi, ahhoz melózni kell, ha már nem lesz kedvem mennyit dolgozni, akkor nem biztos, hogy megmarad. De jobb nem kell. Tehát én nem vágyok GT3 RS-re, ültem már olyanba, nagyon jó, akkor az első kanyar után elgondolkoztam, hogy már hirdettem is meg az enyémet, és utána rájöttem, hogy réteg, nagyon nem. Tehát amire használjuk, arra nekem több mint elegendő, amin van. Van-e olyan motoros vagy autós történet, vagy olyan helyszín, ami nagyon-nagyon közel áll hozzád, és amit ajánlanál bárkinek, aki ezt most hallgatja? Útszakasz, versenypálya. Mi például egy nagyon-nagyon kedves régi jó barátommal a modenai versenypályán voltunk, egy M4 Competition-nel. Annyiszor álltunk keresztbe, ahányszor csak lehetséges, de egyik legjobb élmény egy ilyen európai körúton történt például. Na hát én külön választanám azért, mert utcai útszakaszokon nagyon sok van, ami már voltam meg, ami még nem. Akár motorral, akár autóval. Én nagyon-nagyon-nagyon óvaintenék mindenkit arra, hogy legyünk higgadtak, mivel pályán is motorozok, és tudom, hogy milyen könnyű elszaladni fejbe, meg mindenhogy, és a közúton, én azért kezdtem el pályamotorozni, mert nagyon-nagyon balesetveszélyes. Ugye szalagkorlát, forgalom, szembejövő autó, kis állat, nagy állat, biciklis néni, busz, más is elméri a kanyart szembe, vízárfolyás után ott maradt kavicsok az úton, egy csomó kiszámíthatatlan dolog van, ami nem rajtunk múlik. Ez nagyon fontos, és hogyha megtörténik a baj, akkor a segítség az nem olyan, mint egy pályán, hogy maximum 1 kilométeren belül ott áll egy mentőautó, ami 30 másodperccel belül rendelkezésre áll a segítségnek. Tehát ennyit mondjuk a motorozásról. Egyébként talán, ami ugye keleti országrészben vagyunk mi, itt ami hozzánk közel van, Transzalpina, Transzfogaras, mind a kettő úgy gyönyörű és lélegzetelállító, talán Európában is egyedülálló. Vannak tipikus útvonalak, hogyha elmegyünk Ausztriába, Olaszországba, hogyha végigsorogatjuk, amik szintén nagyon jók, de szerintem ezeket normálisan érdemes úgy ízlelni, nem versenyezni rajta. Mi is járunk fel amúgy a hegyre kirándulgatni autóval,
ugye az a tipikus Parács-Vasvár kékestető az útvonalunk most. Hát vegyes bazár, ott is van minden, M2-től M4-ig, de egyébként meg nincs kizárva egy E30 sem. Itt felmegyünk, jól érezzük magunkat. Volt már olyan talán, hogy átléptük a megengedett sebességhatárt, nem szabad, tényleg. Ezek nagyon jók, de kirándulni kellene használni. Más a pálya. Pályán, a legjobb élmény pályán, most nem tudom, hogy miért, pedig a Red Bull Ring egy ilyen faékpálya, tehát ilyen nagyon egyszerű, de tavaly voltam ott motorral, és valahogy ott az egésznek a hangulata. Ugye fontos a vonalvezetésen kívül szerintem a körítése, a környezet, a környék, ahogy már oda megyünk, például Ausztriába, az a gyönyörű táj, meg minden olyan helyen van, a Red Bull Ring nem akartam elhinni, az is szép. De Brno is egy csodálatos pálya. Ha lemegyünk délebbre kicsit, akkor Spanyolországba ott van egy Jerez, ott van egy aragóni pálya, ott van egy valenciai pálya, mind egytől egyig nagyon jók, illetve Olaszországban itt nekem Mugello, ami ilyen nagy kedvencem. De Rijekában is, ott is gyönyörű közel a tenger. Tehát pályán, én nekem egy pálya van, amit nem mindig szeretek oda menni, de ha oda megyünk, akkor is imádjuk, hogy már ott lenni jó. Feri, nagyon-nagyon köszönöm az idődet, további sok-sok kilométert, jó egészséget, sikereket, köszi. Köszönöm én is, Laci. Úton Podcast.